Csütörtök reggel már az utolsó simításokat végezték a nyuszi üregen az EKMK forrás gyermek és ifjúsági házban. Szombaton pedig már birtokba is vették a gyermekek az ágakkal díszített és kivilágított teret, ahol egy nyúl család otthona várta őket. A húsvéti nyuszi parádén birkával és természetesen nyulakkal is ismerkedhettek a legkisebbek, de a kézműveskedés sem maradt el, hímes tojást és plüssnyulat is készíthettek. A kislányommal érkeztem Budapestről, de Egerben születtünk mindketten, nagyon sokat járunk haza, és az interneten találtam ezt a programot, és kedve volt eljönni kézműveskedni egy kicsit. Zenés programok és feladatok is vártak a kicsikre. A rendezvényünket a Kiskalász gyerekzenekar koncertje indított el, majd ezt követően megnyílt a nyuszi útunk, ahol végigmehetnek különböző állomáson a gyerekek a szülőkkel együtt. Ezeken az állomásokon népszokásokról olvashatnak, illetve van hozzá egy-egy feladat is, amit meg tudnak oldani. A forrásban egészen délutánig tartottak a programok.